Jézus, te kell szarnom. Bocsi. Ne, már geci, most megint kulázhatok a fűbe. Hát persze, fű sincsen. Na most lett elegem, bazd meg. Zsuzsi! Megint fosol? Vajá! Most mondjad, Hallod, nem lehet tőled szarni, és meg le is állsz Angry Birds-özni? hogyan már kulázni, bazd meg 10 Jó, perces kim faszom, vagyok, addig jó? babázok. Jaj, de jó, baba. A kurva anyám, be fogok szarni! Ki jössz? Zsuzsika, 4,5 órája benn vagy. Piszopkodom belőled, ha akarod, Menj már, basz bazd meg. degenerált kurva anyádba! Rohadjál meg, a 6. bugyimat fostam össze. Én meg, Geci, hol a papír? Ja, de hideg van. Nem volt szeba a Tesco-ba, kislányom. Ne válogassál, meleg közelebb a kezedbe dőlök. Zsuzsi, gyere már! Hallod, közd le magad valamivel, hadd szarjak! Ha! Finktam! De finktam az órát, az már működik. Hát ez hosszú távon nem lesz túl egészséges, én azt hiszem.